Sziasztok! Én most egy nagyon-nagyon könnyű dolgot szerintem ezt mindjárt is mutatom be. Hogy hogyan cseréljük ikont rákattintunk jobbklikkel mappánál, de többi ráparancsokat lehet csinálni, testre szabás ikoncsere, és akkor itt az ikont kiválasztasz neki. Na jó, igazából nem azt mutatom be, hogy hogyan kell ikont cserélni, hanem hogyan csinálni láthatatlan mappát. De könnyű. Kiválasztod neki ezt. Menjünk ki a alkalmazok. Na, ikonok most van. Jó. Szóval átnezzük, és akkor menjünk az alt, vagy lenyomjuk, tartjuk az altot, és akkor bebecsüljük azt, hogy 0, 1, 6, 0. És enterezünk. És akkor rakjuk ide. És akkor berakhatunk. Na hát a tárgyalapot most nagyon meg van terve.